megkaptuk is a Sebastian Sallow vagy Sallow effektjét, a küldét. Itt megcsináltam még gyorsan egy-két Merlin cuccot, de már megyünk is. És abba megyünk, ott nem fogunk tudni repkedni. Jó messzire kell jönni, basszom meg. The castle must have been quite stately in its time. Milyen kastély ez? Na. Ide kell jönnünk akkor. Wonder who lives here. Kis cuki falu ez. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flue powder. Revelio. For 100 years ago during the Great War. 400 éves. Ez a kis falu. Kár, hogy nem magyar amúgy. Tök sok minden meg lehetne tanulni itt. Jaj, még gyakorló. Lehet gyakorolni, így gyakorolták gondolom a spelleket az itteniek. Be is tudom rakni a szobámba. Ezt a cuccot. Kiszedjük a ládákat. Amik itt vannak, ezt gyorsan megcsináljuk. Ez hanyas szintű Alohomora? 2-es szintű? Alohomora. Gyorsan kinyitom, és megkezdjük a küldit. Azt mondja, hogy nem. Igen. Esküszöm, a 2-es szintűeket gyorsabban kinyitom, mint az 1-es szintűeket. Eskü. Revelio. Mine now, demiguys. Demiguys, tett jó. Itt. Anyám. De van egy het, ez viszont már egy erősebb het. Szóval mindjárt fel is tesszük. Igen. Egy house elf dekor. 50 gallal. Na, fasza. És még itt van lent is egy elvileg. De hol? Revelio. Ez nem lent van, hanem kint. Jó, akkor ez itt lesz kint. Így van. Ó, micsoda izét kaptunk itt, anya. Ilyen pálcára egy ilyen marokot, vagy markot, vagy nem tudom, hogy mondjam ezt. Szépen magyarul. It's like a place right out of a storybook. Jó díszítőlem. És itt szerintem más nem is nagyon lesz. De. Egy kis galleon. Na hát ezt a helyet is jól kifosztottuk. Nem úgy. Jó, csak hol megyek ki? Nem itt. Nem is itt. Ja, itt. Na passzoljunk el neki egy-két dolgot. Nice to meet you. I'm curious to know what's happening in Feldcroft. Might you have any insight? An incredibly unpleasant goblin called Belgroth the Bludgeoner has been tormenting everyone in Feldcroft borders goblin country. But we've always lived in peace with their kind. Until recently, that is. Some claim that Belgroth and his associates are in... Whatever the case. What do you have for sale? What are we in the market for today? Hogy ez ennél ilyenek vannak, baszki. Az jó. És mit ad ezekért? Nem sokat, hagyjuk.
Have I mentioned you're welcome to stop by anytime? Még itt van egy ládika, ezt kivesszük. Milyen cuki kis állatkáik vannak. Csá. De miért kell ezt lelamórázni, hát? Jó, ott van. Megvan. Szupi. Ah. Na, és akkor miután kiszedtünk itt mindent, menjünk Sebastianékhoz. Aztán hogy megyek föl, baszki? Ja? Itt. Nyomassuk a küldít. Ugye érdemes megcsinálni a srácot, mert őnál tudjuk megtanulni 3 főbe járó átkot. You made it. Ugye el van átkozva, azt hiszem, a egész családja a gyereknek. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Most megmutatja nekünk a nagybácsiját. Megmutatja nekünk. Ja, hát akkor induljál már, fiam. Mardekáros. Jó, nyomassuk. Feldcroft used to be a lot livelier. With sokkal életőbb volt Feldcroft. About all the time. Everyone stays out of sight. És miután a Ranrock itt megbaszarintott. És akkor itt lakik itt lakik a tesója. Itt laknak ők. Ugye eljöttünk most hozzá, hogy megvan átkozva a tesója, valaki megátkozta a betegsége. Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Ezt az átkot le akarja venni, nem tudja semmi. The sooner you accept that reality, the better. Jól lenne elfogadnod a valóságot. Ugye Sebastian azt segíteni akar nagyon a tesóján. Nincs rá orvosság. When will you accept that? Mikor fogod ezt elfogadni? Soha? I can never accept it. Now look what you've done. Elég köcsög amúgy a csáva. Ugye ezt az átkot akarja levenni róla Sebastian. Egy kicsit köcsög amúgy a Uncle Solomon. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Kicsit egyedül kell lennie. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh yes, Sebastian Sallow. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne. Azt hiszi, hogy segíthet Annen. Nothing can be done for her. De semmi nem fog rajta segíteni. It could be that you've not yet discovered the cure. De lehet, hogy nem fedeztél fel valamit. You sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Lehet, hogy a gyógyítók Sebastian nem is tudnak mindent. single-mindedly focused on finding a way to help his sister. Szeretném megtalálni a jó módot a Sebastian, hogy Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne. Valamiféle the goblins aren't sötét likely to mágia. explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. Átkozta meg ugye. The only thing to do now is keep Anne comfortable. És reményt, az a lényeg, hogy reményt adjunk neki. És hogy minden, ha reményt adunk neki, az nem jó. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. Azt hiszem, ez a legjobb. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. Fogalma sincs arra, hogy mit okoz, hogyha nem áll le. Good day. Kicsit köcsög amúgy Solomon bár. I'm sorry about earlier.
Those bouts of pain are difficult to bear. Az a Sebastian Potion cuccosa. Valami gyűjtető? Nincs, jó. Are you all right, Anne? Jó vagy, I didn't mean to intrude. You didn't, be. Truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts. And often hullámokban jön ez a fájdalom. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts. But I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home. Ugye folyamatosan fájtolnak egymással. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. Both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. És meg akarja, hogy értessük ugye Sebastiannal az, hogy nem tudja ezt az átkot levenni ugye Anne-ről. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. Jó, hogy megálltál. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Megnézzük Sebastiant, hogy mi a pöcs van vele. Olyan messzire nem ment. Why will he not listen to me? Mi a tökön van az? Mi az a... Mi a pöcs? Sebastian, ez mi? Na mindegy. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Bocsánatot kérek a nagybácsikám miatt. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. De csak azt próbál csinálni, a legjobb ennek ő szerinte. Ő mindig He's been angry since my parents died. After Anne was azóta hurt, he ideges, only mióta grew meghaltak a worse. szüleink. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. Ennek hiányzik a húga. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Most megmutatja azt, hogy hol történt ez az egész cucc. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Ranrock hűséges All valaki. the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Valamit el akarnak valami aranyszőrű, geci. Az igen, bazd meg. Na. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. Ott átkozták meg Anne. This way. Gondolom a goblinok. Jó, menjünk. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. No good wizard is a dead wizard. Ezt kapta. Ez gyorsan megbasztuk, nem? Nem kell baszni őket. Kapja! De ezt hogy nem védtem le? Most körözös, nagyon áthozva. Kapja!
Kapja. Esélyesen. Ennyi. You've made your last mistake. Na, ugyan, te most miért fenyegettél meg minket? Ó, ez idéző. Ez meg is lesz, szavasz. Hűséges parancsnok. Hát ez meg lett baszarítva. Nagyon jól kell tudni amúgy kombózni. Kapja. Anyádat már. Ugye, ha jól dodge-olunk, akkor elvileg gyorsabban töltődik a hátra. Szevasz! Kapták, haltak. Igen, próbáltál figyelmeztetni, de hát hiába figyelmeztetsz, mert béna vagy. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Még futni is hagyták. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations. Revelio. Whose home was this? Ki otthona volt ez? Azóta el van hagyatva, mióta itt lakik. Évszázadokkal ezelőtt egy Oxfordi professzor élt itt. Ezt hallotta Sebastian. Jó, hogy semmi nincs. Hát lesz a válasz. Ez egy bejárat. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. Dig site, bányabejárat. It's a wonder the ministry isn't doing more. Érdekes, hogy a minisztérium nem csinál ez ügyben sem. Revelio. Igen, akkor még ott van egy nyom. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Mindig fel vannak készülve a fightra. Nézzük meg a házat közelebbről, és milyen házat? Azt a házat, ami már nincs is itt, megnézhetjük. Na, menjél már, fiam. Már Granger, haladja. Szóval egy professzor élt akkor ezek szerint. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Ez direkt van szerintem így kiégetve. Mi nem? Revelio.
This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Érdekes, hogy mi ezt láttuk már valahol, ezt a kilátást. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. 100 évekkel ezelőtt. What do you found a pencil that day in the restricted section with a memory that showed this house? There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Ugye, akkor ez a csajé volt. Was Isadora Morganach. Isidoráé volt az ház. She was one of the keepers. És ugye ő az egy az őrzők közül. Like in Quidditch. Nem a And you found Quidditch. a pensive in the library. I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts, where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Ugye ezt azért kell searchelnünk, ugye ez beszél Anne miatt, nekünk meg az őrzők miatt kell, mert ugye itt lakott a csaj az őrzők közül. Is it blocking something? Ezt meg valaki elzárta. De mit zártak el? Egy ágy. Ja, és ott kell majd lemennünk. Ja, gyerünk lapincébe. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Alohomora pillanás, nem az Alohomora, hanem a Lumos. Lumos. Ugye ezek a növények erre húzódnak el. Ez már a második heten a táborban. Többen érkeztek különböző napokon. Az én mogli doktorom. The grief is clever the ones who survived the plane and forever damaged their loss. The favor my past, the skin man and scar, but I saw a man much like my father who had lost a child. I couldn't bear it. I logged him some shred of relief. Biztos. A journal entry of Isadora's. Jó, egy Isidora naplóban volt ez. Azért jöttem ide, hogy tanuljak. But I long to help. De segíteni is akarok. Sallow writing assess magic you wants to heal and I pray. Elvesztem a reményt. Mert ugye ő Isidora pedig az apját akarta meggyógyítani. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Ugye Isidora traveljeiről, utazásairól szólnak ezek a naplóbejegyzések, amiket most találtunk. Nagyon jó. Jó, ki kell robbantani. Lumos! You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it.
and that you couldn't wield it. That's true. I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait, we can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be floored. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Ugye innen át tudunk menni az Undercroftba. I'm tempted to hold my breath. Innen is át tudunk menni oda. Ez egy ilyen shortcut. És ezeket csak azok tudják használni, akik az ancient mágiát tudják, érzik, és adják neki, mint az állat. És akkor itt jövünk ki. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Hoppácska. Ezernyi titkot rejt a Roxford amúgy. Ez egy képkeret, ami üres jelenleg, ez egy kép. De üres, ki van tépve a lap. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Ez egy map. És ez az Ancient Magicnek a jele is, az valamilyen Anything helpful in the note? Ez egy rúna. A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking, a keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but lehet, hogy is egy ilyen mágiával van megátkozva. I didn't see any traces of it around your sister. De nem látott semmiféle dolgot a tesója körül ilyen But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Ez most arra gondol, hogy Ancient Magic-et, ez az ősi erővel van Then we'll have to unravel what this all means. De nem. But now I need to see Ominous. Don't worry, muszáj látni I Ominous. won't tell him anything. Did I mention that apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I have no idea our visit to CsééEmm would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Ez a lényeg, hogy Sebastian Till then. Arra gyanakszik, hogy ugye ezzel az ancient mágiával van megátkozva, ugye de nem. Nem hiszem, hogy azzal lenne. Ennek az Undercraftnak amúgy milyen nyilapos picsa értelme van? Ezt nem nagyon vágom. Még kimegyünk innen. Érdekes, hogy Ominous mennyi mindent tud ilyen titkos rejteni. Honályjal kell találkozzunk. Itt meg Free Professor... Nem, Astronomic lesz. Jó, csak annyit csinálunk, hogy fölmegyünk most ide. És egy kicsit alakítunk a ruhánkon. Rose Potion, nagyon jó. És most csak ezt fogja gyártani nekem? Köszönöm. Ne csak ezt már. Mellow Sweet Dittany. Small plant. The leaves a medical herb. I'll use a vigor potion. Ezt légy szíves, köszönöm. Akkor... Itt mondjuk tudunk Mellow Sweet-et. Ez többet ad, ugye? Large plant, flaxi feed, de ez most nem kell. Nincsen nagyon jó. Na nézzük csak. Tehát a sálunk az jelenleg ez.
66-os. Nézzük az nem tudunk upgrade-elni. Ugye, semmit nem fogunk tudni berakni. Szinte. Nézzük már meg, hogy milyen sálunk van. Elnézést, látszok, bocsánat. Szóval, nézzük meg, hogy mink van. Gearsbe. Tehát van egy új kesztyűnk. Amúgy nem sokkal baszóbb a mostani. Bár ez ugye, ez csak superb, ez meg ugye epic. Maradunk az epicnél. A szemüveg, ez az egy van. Na de viszont sapkából vannak jobbak. Azt nézzük csak meg. Mondjuk legyen rajtunk ez, nem lesz rajta view. Jó. És mindjárt felupgrade-eljük a sapkánkat. Már ha tudjuk. Már nem látom, hogy hol a nyálnyilás, Isten faszán van. Itt van. Hol a sapka, baszki? Ja, azt nem lehet upgrade-elni. Jó, akkor az viszont így gagyi. Ezt lehetne viszont. Meg ezt is. Nézzük csak. Hát ez bőven lehet. Az offense az jobb így. De most van rajtunk. Az marad. Kár volt elbaszni rá. Na nézzük csak az outfit-et. Ezt tudjuk húzni. Nem. Kellene egy Niflful. Toadwarts. Azt, hogy tudjam upgrade-elni. Na. Gyorsan átalakítjuk a kinézetünket. Mert azért ez minden csak nem olyan kinézet, ami amúgy ide kell. Meg való lenne. Nézzük, tehát ez nem fogja már, ezt se húzzuk. Tehát itt csak a legendarit érdemes húzni. Oké. Na nézzük csak. Ez ugye zöld, itt is a legendarit érdemes húzni. Ezt is tudjuk, ezt ugye eleve nem tudjuk. Ez jobb. Ja, ennek megváltoztatjuk a view-t. Nagyon jó. Valami normálisabb nincs. Hát ez gagyi. Ez is. Jézus. Quidditch. Egyáltalán nem. Ez is rohadt jól néz ki. Marad ez. Akkor viszont az outfitben van elvileg jobb. Nincs. De superbök. Itt se kell változtatni. Nem kell változtatni semmi. Marad ez a szettünk egyelőre, viszont amit csinálni fogunk, hogy a Lumba felupgrade-eljük ezt a cuccot. Azt mondja, hogy traits. Mi volt az, ami nagyon OP volt? Imperial az nem. Knízel föl kell, baszki, kell egy knízel. Nincsen knízelem. Hát akkor most maradunk így. Jó. Knízel kell neki. Megnézzük az állatkákat. Befogunk egy knízelt.
Moonstone. Gyere, fiam. Azért van mit etetni. Gyere, drága, egyéb. Jó, ez kaját, ugye? Azért brásoljuk. Hippogriff feather. Monkafleur. Az ad 5-öt amúgy. Azért viszonylag sok. Fiam, gyere ide! Jó. Őt is meg kell brásolni. Jó, őt kajáltatni kell. Jó, pumpkin-ször, brush. Kurva jó. Na, megvan minden. És akkor most nézzük meg, hogy mit tudunk upgrade-elni. Na, hova ide? Semmit. Itt se. Itt se. Itt se. Szemüveget. Hát azt tudjuk. Passzóba szemüvegünk. Azt ennyi, de most akkor a szemüvegbe. Aha. Armogrász, ez nem nagyon. Bombárd, nincs meg a bombárda. Na jó. Oxy. Na. Quest. Quest. Wingardium Leviosa-t, amúgy megtanultunk. Vagy nem? De, azt megtanultuk. Én nem, Rika, mi kell? Aha. Professor menjünk ide. Ja. Akkor elhúzunk órára. De mint a szar. Astronomy Tower. Elmegyünk órára. Nyomjuk. Mindig vérzik a fogam amúgy. Nem hiszem el, srácok. Na, csináljuk a küldit. Astronomy, ugye? Asztronómia. Ugye ez a csillagokban való olvasás, meg ilyenek. Ez az első óránk ilyen. Ez kurva jól néz ki. Csillagok, bolygók, állás, and your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Dragon. Kalandra számított az, aki a dragont olvassa ki. Vagyis a sárkányt. Ladies. Professor Shah. Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Foglalkozik. Ez ilyen óránk nem is volt. The heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Observation deck. Ja, most följövünk ide. Aha, és akkor megnézzük a csillagok állását. Kicsit hideg van, bár ősz van. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Be kell osztanunk Takarral. Meg kell osztozkodjunk. Takarad ide. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Most mit kell keresnünk? Ja, be kell állítanunk a fókuszt. Ez igen. Ez igen.
Hatalmas nagy nehézség volt ebben. Now I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But Professor, it's freezing out. Hideg van. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. A csillagokat kutatjuk. Azért meg szétfagyunk, mint a szar. Hát nem csak talárba kéne lenni, ugye? Dismissed. Ennyi volt? Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Ő lesz a hollóhátas haverunk. Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Hogy ez még nem volt, hogy ki lesz az. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? Odaadja nekünk a saját teleszkópjukat. Teleszkópja? Vagy mi a szak? Teleszkóp, ugye? I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Beszélni akar velünk valamiről, Amit. Jó, hozzuk a teleszkópot, genyó. Várjál, nem erre. My stargazing as long as I could. All of good that did. How am I supposed to find Sirius? Hát egy kicsit szétfagynak a gyerekek. This was his old telescope. Looks practically brand new. Az ő régi teleszkópja is úgy néz ki, mint egy új, baszki. A pristine night for stargazing. The perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? Valaki, aki no one from the ezt a Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Nem Shall fogod we? megbánni. Na nyomjuk. De mit nyomunk most? Mit kell megtalálnunk? Valamilyen... Ilyen messzire jövünk? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform. Something that doesn't Jaj, tudom, hogy azok a beton genyók, ezeket tudjuk majd most megcsinálni. Some say the locations of the tables Lumos. stars for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? Nem olyan ijesztő ez The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Na, csak beszartál? A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Nem, csak egy semmitől se fossál, miért ne legyen a beszari. Egy várom galleon. Éjjellátó a szemüvegünk, Geci? Most nézem. Lumos. More cobwebs.
You don't think any spiders might be lurking about? Oh no. Ne legyél már Not egy this close. Na, szóval. Lumos. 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 Look, there's the table. Igen, itt van. I think you should do the honors. Go on, try it out. Igen, és mit csináljuk vele? Ja, lehet júzolni, aha. Ó, hogy ez erre való. The constellation should appear near the center of your view. Ja, értem. Csak bele kell találnunk ezekbe a szarokba. Ennyi. Ez egy líra. Csillagkép, gondolom én. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Whatever you say, Amit. Whatever you say. Oh, you wait. You are going to be quoted saying Ez is egy just ilyen that. gyűjthetős cucc. This is only the beginning. Csillagképeket You kell will find keresni. more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I... That's quite generous. Nagyon jó. You're welcome. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Örül, hogy a kalandunknak sikere volt. Ennyi volt az egész küldé? Hát... Astronomy tables, ugye asztronómiai asztalokat kell keresni. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. 5-öt kell megtalálni, de mit kapunk, hogyha megvan mind az 5? Kérdés. Tehát mit kapunk, hogyha megvan mind az 5? Egy sálat. Ezért nem fogom ezt csinálni. De ezt nem is jelzi a map, tehát ez nem annyira kiemelten fontos, hogy most ezt jelezze a map. Jó, akkor most jövünk ide. Csináljuk a Onájjal való küldetést. Hát felveszem a Hogwarts-os talált, ez mindenki abban van, nagyjuk mennyire kirívóak. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. What seems to be the problem? You may well ask. I'm convinced I'm not safe. But all I need is an invisibility. Invisibility? The Grim, if you saw one, is an omen. Omens don't attack you, so I doubt... I can see you don't believe me. No kindness in the youth of today. Jó, szuper. Látott valamit, azt el akar tűnni. Az a lényeg. Na, Onaj. Revelio. Pillanat. Itt még ezt előtte megejtjük. Mongrellér. Nem tudom, ez mi az istennyire. Mondjuk ezt. This place has seen better days. Mindegy, majd megcsináljuk. Nyomjuk a főküldét. Itt már voltunk. Psst, over here, quietly. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Lassie, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood.
And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here, and why I wrote Officer to you. Singer kell neki egy ok, ami miatt le kellett őket csukni, és ez a levél az konkrétan. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. Megtaláljuk a levelet. First, we must access the castle keep. Be kell jutnunk see if you can find another way in. Be kell jutnunk egyelőre ebből a kastélyba. Nem láttam egyelőre, hogy semmiféle gárdot, de akkor is semmi kellene, mint a szar. Mert itt van Harlow. Jó, akkor... Akkor viszont kell nekünk ez. Azért ide is nyomunk egy ilyet. Na, akkor húzzunk be. Ugye itt tudom, hogy itt kellett jönni az előbb, csak ugye itt nem jöttünk még be, vagy volt valami. Akkor ezek szerint ez a küldi kellett hozzá. I wonder what that does. Van itt. Van bizony. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Nem. Wingardium Leviosa. Ne Leviosázzál, már tedd már ide. De nem tudunk innen felugrani. Revelio. Innen egyedül nem tudunk felugrani, ez hol ziher? Wingardium Leviosa. Akkor nem tudunk ugrani. Revelio. Confringo. Depulzó kéne neki. Depulzó. Nem, akkor nem tudom, hogy mi, hogy az Istenben megyünk oda föl, mert... De nem tud ekkorát ugrani az ember, tehát hogy... Várj csak. Így viszont már igen. Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Jó, és most meg kell fordítsuk, azt pedig a lepulzót. Na, menj már oda, baszki. Nem így kell. Nem is így. Akkor viszont tényleg az Isten. Wingardium Leviosa. És fordítsuk át. Revelio. Wingardium Leviosa. Flipendo. Wingardium Leviosa. Descendo. Wingardium Leviosa. Descendo. Na majd most. De mi sem tudunk felugrani oda. Nem, egyszerűen nem tudunk. Azért már innen egy értelmes gameben elkapott, baszki, nem tudok oda felmenni. Ezt nem értem. Vagy várj. Tehát egyáltalán ott kell nekünk bemenni?
Az biztos, hogy egy darabig igen. Revelio. De hogy megyek tovább? Wingardium Leviosa. De nem tudok fölmenni, baszki. Igen, ez nagyon jó, igen. Tehát ezt én tudom, hogy itt ezt ki kell hozni, baszki. Áj. Wingardium Leviosa. Igen, oda rakom. Flipendo. Flipendo. De hát ez így... Flipendo. Wingardium Leviosa. Hova az Istenbe tegyem? Nem erre az. Az hol biztos. Aha, ezt is nagyon jól föltettem oda. Baszki, értem. Descendo. Wingardium Leviosa. Nem arra, Bari. Gyere még. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Hát, de nem tudom. Wingardium Leviosa. Ennyire nem lehetek hülye. Wingardium Leviosa. Nem, ennyire nem lehetek hülye. Pillanat, srácok.